évek óta foglalkozik az önkormányzat, a testület, a fürdővezetője, hogy fejleszteni kell a fürdőt, hisz valljuk be, mindnyájan látjuk és tudjuk, és a vezetésnek a gondolata találkozik az itt nyaraló, az itt élő és gyakorlatilag a fürdő szolgáltatásait igénybe vevő emberek gondolataival, hogy megérett a fürdő és a fedett fürdő egy felújításra. Nem az volt a probléma, hogy mi ezt nem láttuk, nem tudtuk, hanem meg kellett teremteni az anyagi feltételeit ennek a beruházásnak. Milyen változtatásokra kerül sor a gyógyfürdőben? Hát tulajdonképpen sok változtatás, hogyha röviden és tömören akarnék fogalmazni, egy új főbejáratot építünk. A jelenlegi fedett fürdő tehát a földszinten lévő létesítményeit úgy, mint az öltöző, akkor a jelenlegi főbejárat, illetve a medencetér, ugye, ahol az úszómedence, tanmedence és a termálmedence van, gyógymedence van, ezek teljes egészében felújításra kerülnek, kiépítünk egy elektronikus beléptetőrendszert, kicseréljük a szekrényeket is elektronikus nyitásúak lesznek, vásárolni fogunk közel 300 pihenőágyat, hogy a vendégnek a még kényelmesebb elhelyezést tudjunk biztosítani. Az úszómedence felújításra kerül, illetve a jelenlegi fedett csarnoknak a végébe fog épülni egy közel 800 négyzetméteres rész, aminek a döntő többség egy kétharmad része egy pihenőtér lesz a vendégeknek, illetve létesül egy pancsolómedence, és épülni fog még egy korszerű 200 négyzetméteres szaunablokk is. Mekkora beruházásról van szó, és milyen lehetőség keretében sikerül ezt megvalósítani? A beruházásnak a bruttó értéke az 560 millió forint körül van, 565 millió forint. Tulajdonképpen pályáztunk és nyertünk ez a 131 millió forint visszanemtérítendő támogatást a Nyugat-Dunántúli Regionális Operatív Program keretében. Hitelt veszünk föl a projekthez, tehát a beruházáshoz, illetve a többi az a Lenti Gyógyfürdő Kft-nek a saját pénze, amit ebbe a investícióból ölt, kiegészítve annyival, hogy Lenti város önkormányzata is 60 millió forinttal ezt a beruházást segíti tőkeemelés formájában a cégnél. Mekkora jelentőségű ez a beruházás a gyógyfürdő korábbi beruházásaihoz képest? Hát jelentős, mert tulajdonképpen a legnagyobb a fürdőnek a újkori történetében, ha csak nem azt veszük figyelembe, amikor a fürdő létesült. Nagy ez a beruházás, a mi nagyságrendünkhöz képest nagy, hiszen ugye több mint fél milliárd forint az értéke. Az elméleti jelentősége pedig az, hogy azt gondolom, hogy több vendég fog emiatt majd lentibe érkezni, és ezáltal a Lenti Gyógyfürdő Kft. Az elkövetkezendő 4-5 évre a versenyképességét biztosítani tudja ezen az idegenforgalmi piacon, hiszen látni kell azt, hogy ma már ez elengedhetetlen és nagyon fontos dolog, mert gyakorlatilag nagy a versenyhelyzet az idegenforgalmi palettán is, szinten kell maradni, sőt nem csak szinten kell maradni, hanem fejleszteni kell a szolgáltatásokat. Mai nap, ahogy megtörtént a munkakezdés június 12-ével, és hát ennek a résznek két fő részre lesz bontva a kivitelezés, az egyik a főbejárat és a medencetér és az öltözők, folyosóknak a kivitelezése. Az előbbit azt október 31-ére, és a medenceteret pedig szeptember 15-ére kell kivitelezni. A magasépítési beruházás összértéke technológiával, gépészettel 393 millió forint. A munkálatok végzése mennyire lehet zavaró a vendégek számára? Mint ahogy az ajánlatban is és a megállapodásban megszületett, ez abszolút nem lesz zavaró. A megfelelő organizációt és a munkaterületnek a leválasztása az úgy megtörténik, hogy a kedves fürdőzők és a szolgáltatást azt